Először én is egy kicsit szkeptikus voltam ezzel szemben, megmondom őszintén, olyan egyszerűnek tűnt a dolog, hogy vannak szavak, ahhoz vannak definíciók és egyszerű feladatok hozzá, és szerettük volna megnézni, hogy a mi gyerekeink erre hogyan reagálnak. Az alkalmazott oktatástannal már régebb óta kapcsolatom van, legalábbis olyan szinten, hogy magát a módszert ismertem. Egyrészt magam is tanultam, másrészt a gyermekeim számára is fontosnak tartottam, hogy a tanulásukat megkönnyítsem. A lányom kitűnő tanuló, majdnem hogy, és ő is végigcsinálta. Durván 1 hónapig tartott ez a kísérlet, és akkor ők nem tanultak, tehát kivettük őket az oktatásból, és csak ezzel foglalkoztak, és amikor visszatértek, akkor voltak olyan visszajelzések a kollégáktól, hogy megtáltosodtak a gyerekek. És hát hatalmas eredmények, tehát teljesen le voltunk döbbenve, hogy ők mennyire jól reagáltak, és azok, amik ígérve voltak a füzet hátulján, illetve a honlapon, azok mind beteljesültek, és mi úgy éltük meg, hogy ez egy kincs, ezt nem szabad elengedni, és szerettük volna azt, hogy ezt az iskola minden tanulója megkapja. Minden gyerek, akit csak ismerek, le van maradva. Akkor jöttem el, amikor egy szót nem értettem, nem tudtam értelmezni, és azzal kellett mondatot írni. Voltak problémám a matekkal, mert nem szeretem tantárgyak közé tartozott. Én diszgráfiás és diszlexiás vagyok. Matekból fel voltam mentve. Hát korábban nem tudtam helyesen írni. Olyan kicsit zűlött voltam, olyan szétesett, nem volt semmi életerőm a tanuláshoz. Az íráskészség, a szóalkotás, a mondatalkotás, ez folyamatos probléma volt. Iskolai szinten én azt látom, hogy a gyerekeknek problémáik vannak az olvasással, a szövegértéssel, függetlenül attól, hogy milyen tantárgyról van szó, elkezdünk olvasni, vagy akár felolvastatni egy szöveget, abban vannak megakadások. Azok a tanulók, akik ott maradtak, végigvitték ezt az első 3 füzetet, egyértelműen nyereséggel végeztek. Minden szót áttettünk, hogy mit jelent, meg mondatot írtunk vele. Mindenki odafigyelt. És újra megtanultuk azokat, amiket mondjuk általános iskolában tanultunk. Azáltal, hogy elmagyarázta nekik azokat a szavakat, amik itt az oktatás folyamán mindennaposak, amikről nem volt megértésük, most már helyén tudják kezelni. Tehát amikor elmondja nekik az ember, hogy itt egy iskolában vagytok, akkor most már tudják azt, hogy miről szól egy iskola. Tisztelettudóbbakká váltak, jobban odafigyeltek egymásra, segítettek egymásnak a feladatok megoldásában is, és a szünetekben, a hétköznapokban. Másképp viszonyultak a más évfolyamokon tanuló diákokhoz. Arra jöttem rá, hogy merjek segítséget kérni másoktól is, nem mindig önmagamra támaszkodjak. Amíg kitöltöttem ezt a 3 füzetet, igazából megtanultam azt, hogy inkább jobb tanulni, mint hogy lógni az iskolából. Megszerettem magát a tanulást, és nem olyan rosszul néztem arra, hogy tanulni kell, hanem büszkén tanultam. Könnyebben megy már a fizika is. Hát például ráébresztett arra, hogy a bicikli nem ellelírjuk, hanem káva. Fizikailag látszik rajtuk, hogy ez egy sikerélmény és egy öröm. Mind a 2 csapatnál 10 fölötti létszám volt az, aki dicséretes oklevelet kapott, mert annyira szépen dolgozott és annyira jól haladt. Büszkék voltak rám a környezet, az ismerősök, a rokonok, a pedagógusok, és én magam is büszke voltam magam. Persze ebben is voltak, akik kiemelkedően jók voltak, akik nehezebben álltak rá a módszerre, de még azok is, akiket nagyon nem tudjuk hova tenni, és nehéz esetű diákjaink közé tartoznak, még ott is volt nagyon sok olyan, akik igenis leültek és csinálgatták. Egyre kevesebb az a diák, aki elkerüli az iskolát. Nem lógok az iskolából. Legalább most már van ösztöndíjam. Igazából matematikában nekem most egy 3 fokkal jobb lett a jegyem. Azt tetszett, mikor tisztáztam a szavakat, és értettem, hogy mit jelentenek. Csilla néni, olvashatom én a következő feladatot? Drágám, persze, hogyne. Komolyan mondom, kirázott a hideg, tehát amikor így elkezdte olvasni, és így néztem a füzetet, hogy
Tényleg az van odaírva, és a gyerek folyékonyan olvas. Tehát volt olyan diák, aki azt mondta, hogy jé, én otthon elővettem a tankönyvet, amit soha életében nem tett meg. Lényegében most már sokkal többet tudnak otthon. Szinte mindenki megkérdezte, hogy hazaviheti a füzetet, mert ő otthon szeretné tovább. Jó, tehát hogy így jaj, de jó, hogy ő szeretné ezt otthon is csinálni. Hát ez nagyon jó dolog. Úgy gondolom, hogy a tudáskulcs munkafüzetek annyira jól szerkesztettek, annyira jól felépítettek, annyira könnyen használhatók, és nem elvesztegetett idő, akár az 1 hónap vagy 1,5 hónap, amit erre szánunk, hogy legalább az első 3 füzeten keresztül menjenek. De olyan óriási eredménye van a gyerekek szempontjából, és természetesen a tanárok szempontjából is, hogy én, ha tehetném, én minden iskolának azt mondanám, hogy ezzel próbálkozzanak. Egyszerűen én még nem találtam ennél jobb módszert arra, hogy azokat a hiátusokat betöltsük, kiegészítsük, javítsuk, amikkel ezek a gyerekek érkeznek ide. Az egyesét megkapja a program, onnantól kezdve ebből csak profitálni lehet. Egyetlen egy iskola sem engedhetné meg magának azt a luxus, hogy ezen nem viszi át a gyerekeket. Mert működik, és tényleg jó. Ez egy hasznos dolog, tehát ez jó ki van találva, ez egy jó cucc. Ha küzdünk valamiért, akkor előbb-utóbb így is úgy is elérjük. Milyen szép jövőkép, nem? Így legyen. Így legyen.